Kezdesz felnőni, kicsim. Nem vagyok kisgyerek, pikpak is nagy leszek. Halld meg az én nevem, Gályú. Nézd, mennyi újdonság, vár rám sok bohóság. Várd meg, hogy mit mesél, Gályú. Hidd el, az élet mindig tréfás, de van úgy, hogy elkíl egy kis támogatás. Felnőni nem nehéz, élvezni kell és kész. Nézd meg, hogy megy nekem, Gályú. Gályú, Gályú, Gályú. Én vagyok! Meseidő van, gyerekek! Itt van te, Bútus, nem is vesztettük el! Nos, nézzük csak, mit csinált ma Gályú. A mai mesénk címe Gályú teljesen egyedül van. Anya, anya, ihatok gyümölcslevet! Szeretnél játszani velem, anya? Csst, Gályú, dolgozom. 14, 15. Segítsek számolni. 1, 2, 3, 4. Gályú, ez nagyon bonyolult. Biztos tudok segíteni. 16, 20, 1, 2, 3. Ne! Gályú, nézd, mit csináltál. Gályú, nekem most nyugalomra van szükségem. Nem érek rá játszani. Miért nem keresed meg apát? Talán ő ráér. Gályú az anyukájával szeretett volna játszani. Ki tudja, lehet, hogy az apukája ráér. De Gályú nem tudta, hogy a papája is nagyon elfoglalt. Apa, apa! Hű, elromlott. Igen, elromlott, de megcsináltam. Aj, ne! Aj! Vagy, mint egy hóember. Nézd, én is hóember lettem. Nézd, apa! Gályú, nekem most sokat kell takarítanom, de egyedül. Miért nem keresed meg a nagyit? Gályú biztos volt benne, hogy a nagymamája meghallgatná, mi történt a mosógéppel. Jó kislány vagy, Rozi. Csukd be a szemed, aranyom. Azt hittem, soha nem alszik el. Ó, végre. Nagyi, Nagyi, nézz ide, hóember vagyok! Ssss, Gályú! Ssss! Rozép alszik! Apa javította a mosogatógépet, és a buborékok csak folytak mindenfelé. Mindenhol buborékok voltak. Ssss, Gályú! Kérlek, maradj csendben! Felébreszted Rozét! Gályú, Rozinak és nekem most nyugalomra van szükségünk. Miért nem játszol Gilberttel? Gilbert, te játszol velem, ugye? Ó, talán anya már befejezte a számolást. Sajnálom, Gályú, de most tényleg egyedül kell lennem. Te szeretnél játszani velem? Ez az! Gályú, gyere le, kicsim! Itt az uzsonnád! Gályú olyan jól érezte magát, hogy meg sem hallotta anyukája hívását. Gályú! Minden rendben van? Aggódtunk, hogy teljesen egyedül vagy. Mit csinálsz? Semmit. Csak játszom. Meseidő van! Nézzük, mit csinált ma Gályú. A mai mesénk címe Gályú rendbe rakja a játékait. Gályú, hol vagy? Hát, Gályú nem szokott eltűnni, amikor csoki puding van. Így igaz, Gályú imádja a csoki pudingot. Anya, várj meg! Nézd ezt a felfordulást! Mit mondtam neked, Gályú?
Nem szabad a lépcsőn hagyni a játékaimat. Caillou jól tudta, hogy nem lenne szabad a lépcsőn hagyni a játékait. Vidd őket a szobádba, Caillou. Csokis puding! Imádom a csokis pudingot! Caillou! Gyere ide, kérlek! Fontosnak tűnik. Jobb lesz, ha megnézed, mit szeretne apa. Caillou, mit mondtam, szabad a kocsi bejáron hagyni a játékokat? Nem lenne szabad. Így van. Ezért kérlek, rakd el őket. És mi lesz a csoki pudingommal? A csoki puding megvár. Gyere, segítek. Habár apukája segített neki, Caillou nem örült a feladatnak. Caillou! Szeretnék beszélni veled. Caillou, össze kell szedned az összes játékot. Utána megeheted a pudingot. Igen, apa. Biztos, hogy minden játékod megvan? Biztos! Nézd! Akkor ideje pudingot enni. Igen! Csoki puding! Hoppá! Szerintem ezt látnod kellene. Caillou, neked nagyon sok játékod van, és rengeteg helyet foglalnak. Tudom. És sok régi darab van, amikkel már nem játszol. Mi csináljunk velük? A régieket Rozinak adhatnád. Talán egyet nekiadok, és később még néhányat. Egy nagy doboz kell neked, amiben mind belefér. Segítesz megcsinálni? Hű, persze! Rögtön, ahogy megettem a csoki pudingomat. Így. Ez jó is lesz. Köszönöm, apa. Nézzük, hogy illeszkedik-e a teteje. Meseidő van, gyerekek. Nézzük, mit csinált ma Caillou. A mai mesénk címe Caillou vezetni tanul. Láttad valahol Caillou-t? Azt mondta, segíteni akar. Azt hiszem, a kertben van és autózik. Tü-tü! Caillou autózik! Biztosan tudjátok, hogy Caillou imádja az autókat, buszokat és a teherautókat. Ó, hát itt vagy. Apa! Emlékszel? Megígérted, hogy segítesz. Caillou képzeletben a legfantasztikusabb autót vezette, amit valaha láttatok. Jó napot, oroszlán! Caillou, nézd, mit csináltam miattad. Hoppá!
nem is sejtette, hogy apukája miatta locsolta le magát vízzel. Hát, véletlen volt. Viccesen nézek ki. Igen. Szeretnél segíteni? Persze! Vezettem az autót, apa. Komolyan? Igen. Tudod, imádom az autókat. Igen, tudom. Én is szerettem őket gyerekkoromban. És még mindig szereted. Nézd, anya! Az egész csak úgy csillog és villog. Akkor mire várunk még? Irány a part. Menjünk piknikezni. Jó napot, oroszlán úr! Én is vezethetek, ha nagyobb leszek, apa. Megtanítasz majd? Persze, Caillou. Természetesen.